chemistry of this atmosphere is unlike that of any other. Itt vagyunk Szatmáron egy volt moziteremben, ahol különböző alakok fején állnak, vízszintesen pörögnek a levegőben, nem lehet tudni, mi a bajuk. Megkérlek, hogy mutass be magadat és az együttesedet, és hogy mi van itt, mi történik itt. A nevem Vékony Zsolt, koordinátora és vezetője vagyok egy csapatnak, amelyik Szatmáron a szatmári hip-hop világot vezeti szerintem. Ebbe beletartozik a break, a hip-hop dance, az electric boogie. Így kerültünk egy versenyre, ami a média befutó nevet viselte, és kétszer is döntősök voltunk, aztán az utóbbin, a tavalyi szakaszon, a tavalyi döntőn ugye helyezettek is lettünk. Az együttes élete változott a média befutó után, miután kétszer is döntősök voltatok, kaptatok új lehetőségeket, új meghívásokat, ennek köszönhetően? Igen, határozottan igen. A helyzet az, hogy keveset, viszont nagyon pozitív pontnak számított az, hogyha egy fellépésen elmondhattuk azt, hogy beneveztünk és jó helyen végeztünk a médiabefutón. A félszigetes fellépést is szerintem ennek köszönhetjük, ami eléggé fontos a csapat életében, egyáltalán egy tánccsapat életében elég nehéz. Tehát referencia pont lett végül is a médiabefutós szereplés. Média befutó TV, hamarosan a B-Element tánc zenekar előadását fogjuk hallani. Látni, Bocit kérdezem, mit fogunk látni tőletek? Electric Boogie-t. Mióta táncolsz a zenekarban? A zenekarban már 4 éve, de úgy magán táncot csináltam már 6 éve. Tehát már 6 éve az egészet. Tőled kérdezem, ő Norris. Ha azt mondod, hogy 18 éve táncolsz, nem fogom elhinni neked. Tehát mióta? Hát 2 éve. És mivel foglalkoztok még a táncon kívül, gondolom, hogy van más életetek is, nem csak a tánc? Hát persze, mindegyünknek van magánélete, meg minden, de a tánc az, azt hiszem mindenkinek a nevében mondhatom, hogy az első helyen van. Te kevered a zenét az előadásukhoz, milyen zenét fogunk hallani? Természetesen az electric boogiehoz elektrózene illik, ezekhez használok még freestyle és breakbeateket. Köszi szépen, lássuk, sok sikert!